Köszöntöm a Terézvárosi magazin nézőit! Önök a Terézvárosi kék híreket látják. Págner Zsófia, rendőrhadnagy vagyok. A budapesti rendőrfőkapitányság 6. kerületi rendőrkapitányságán eljárás indult lopásvédségének megalapozott gyanúja miatt. Ismeretlen tettes 2017. július 28-ai napon 21 óra 55 perc és 22 óra 07 perc közötti időben a Budapest 6. kerület Király utca egyik éttermében eltulajdonította a sértett barna hátizsákját, benne egy fényképezőgéppel, annak tartozékaival, 25 000 forint készpénzzel és két darab szemüveggel. A budapesti rendőrfőkapitányság 6. kerületi rendőrkapitánysága kéri, hogy aki a felvételen szereplő személyt felismeri, tartózkodási fellelhetőségi helyével kapcsolatban információval rendelkezik. Hívja a 061-461-8141-es telefonszámot, illetve névtelensége megőrzése mellett tegyen bejelentést az ingyenesen hívható 0680-555-111 telefontanú zöld számán. A 107 vagy a 112-es központi segélyhívó telefonszámok valamelyikén, vagy írjon a 06rk@budapest.polisz.hu e-mail címre. A budapesti rendőrfőkapitányság 6. kerületi rendőrkapitányságán eljárás indult rablás és súlyos testi sértés büntet elkövetésének megalapozott gyanúja miatt Káró Mao budapesti lakos ellen, aki a rendelkezésre álló adatok szerint 2016. szeptember 22-i napon 03 óra 30 perc körül időben a Budapest 6. kerület Mozsár utcában kokainnak mondott anyagot kínált két külföldi állampolgárnak, és amikor a vásárló elővette a pénzt, akkor ezt kikapta a kezéből és azzal elszaladt. A két külföldi férfi pár lépés után utolérte, és ekkor az eltulajdonított pénz megtartása végett, Káró Mao tetlen bántalmazta, valamint egy késsel több alkalommal megsebesítette őket. Ezt követően a helyszínről a pénzzel együtt elmenekült. A sértettek 8 napon túl gyógyuló sérüléseket szenvedtek. A budapesti rendőrfőkapitányság 6. kerületi rendőrkapitányság munkatársai az elkövetőt Káró Mao-t beazonosították, majd elfogták, és vele szemben az eljárást lefolytatták. A keletkezett iratokat a rendőrség vádemelési javaslattal küldte meg az ügyészség részére. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, egy hét múlva ismét találkozunk, viszontlátásra!